Áldást, békességet kívánok minden kedves televízió nézőnek! Ma a János evangéliuma 8. rész 12. verséből szól hozzánk Jézus kijelentése: Én vagyok a világ világossága, aki engem követ, nem jár sötétségben, hanem övé lesz az élet világossága. Ebben az igében Jézus Krisztus nem csak azt jelenti ki, hogy ő a világ világossága, hanem azt is, hogy aki őt követi, az nem jár sötétségben. Aki őt követi, az világosságban jár. Nem csak azt munkálja, hogy az ő világosságát érjük el a megtérés által, a bűnbocsánat által, hanem azt akarja, hogy az ő világosságában járjunk is napról napra. Éppen ezért a hívő embernek nem csak rá kell találni erre a világosságra, hanem világosságban kell járnia is. Mert csak így van közösségünk az élő Jézus Krisztussal. Ha nem ezt tesszük, akkor a sötétség cselekedetei jellemzőek ránk. Ha nem az ő világosságában járunk, akkor elkezdünk sötétülni. Az ige figyelmeztet bennünket, azért vigyázzatok, hogy a bennetek levő világosság sötétséggé ne legyen. Ismerős a kép, van egy helyiség, egy terem, egy iroda, ahol sok égő van elhelyezve. Időközben az izzók elkezdenek kiégni. Hol itt egy, hol ott egy, azt mondjuk, nem baj, mert mellette még sok világít. És amikor egyszer csak az összes kék izzót kicseréljük, akkor rácsodálkozunk, hogy micsoda fényár, mert előtte megszoktuk a félhomályt. Amikor ezt mondja Jézus, hogy a világ világossága, akkor attól akar megóvni bennünket, hogy az életünk félhomályban maradjon. Ő azt akarja, hogy az életünk világítson, és mutassuk az útat másoknak is ő felé. Például, ha nem megyek el az Isten tiszteletre, azt mondom, majd elmegyek máskor. Bibliát nem olvasok, majd máskor. Nem érek rá imádkozni, majd máskor. Nem szolgálok Isten dicsőségére, majd máskor. Ez mind-mind azt jelenti, hogy egy-egy izzó az életemben, hitéletemben kiégett. Isten szent igéje azt tanácsolja Jelenések könyvében: térj meg! Emlékezz vissza, milyen volt, amikor világosság gyúlt a szívedben, amikor megtértél. Emlékezz vissza az első szeretet tüzére és világosságára. Emlékezz, és oda térj vissza. Cseréld ki a lelki izzókat, és ismét örvendezel majd abban, hogy a te számodra is a világ világossága az Úr Jézus Krisztus. Imádkozzunk az énekíró szavaival: Ó, maradj világosság mi velünk fényeddel, te vezess a sötétben, hogy ne tévedjünk el. Amen.